A 2018-ban befejeződött rekonstrukciónak és teljes körű felújításnak köszönhetően a 120 éves Budai Vigadó épülete végre újra régi pompájában ragyog. A kiállítások, tanfolyamok és programok látogatása mellett érdemes részt venni egy csoportos épületbejáráson is, így az épület közönségforgalomtól elzárt területeire is bekukkanthatunk. Stábunknak Nagy Dóra, az épületbejárások háziasszonya mesélt az épületről. A török hódoltság idején egy egyszerű fegyverraktár, egy áruraktár volt. Ez nem egy épület volt, hanem több épületnek az összessége, egyben nyitva ilyen toldozott-foldozott épületeknek az összessége, és a későbbiek során, a kiegyezés után a honvédség kezébe került ez a telek gyakorlatilag, és akkor is ugyanolyan társzekérraktárként funkcionált, mint a török hódoltság idején. A budai oldalon a budai polgárság számára nem volt nagyon lehetőség a kulturális rendezvényeiket megtartani, és hogyha ők szerettek volna valamilyen bálba vagy estére menni, akkor át kellett menniük a pesti Vigadóba, ami hát ugye 1800-as évek végén járunk, a tömegközlekedés azért nem volt annyira szerteágazó, úgyhogy megirigyelték tulajdonképpen a pesti Vigadót. 1892-ben végül hivatalosan írtak az akkori polgármesternek, hogy építessen a számukra egy ilyen kulturális központot, és 1896-ban ki is adták a hivatalos pályázatot erre. Nagyon érdekes, hogy 12 építész pályázott rá, és többek között Feszöl Frigyes is, aki a pesti Vigadót építette, de végül nem ő nyerte el a lehetőséget, hanem Kalina Mór és az ő veje, Árkai Aladár, aki egyébként akkor még a 20-as évei végén járt, úgyhogy ez egy nagyon jó lehetőség volt a számukra, hogy megmutassák magukat. 1900. január 20-án át is adták a budai polgárság számára, akik ennek nagyon örültek, hiszen nagyon régóta várták már ezt a lehetőséget. És 1900. január 30-án egy óriási farsangi bállal ünnepelték ezt meg, és egy nagyon szép gesztus a részükről, hogy ezen az estén műtárgyakat sorsoltak ki, és a teljes bevételt a budai szegénység javára ajánlották föl. Egyébként nem csak ilyen kulturális összejövetelek, a budai társaskör társalgója volt itt például, hanem konkrétan hamiskártyás bandák is tanyáztak itt. Most jelenleg, ahol az irodáink találhatóak a Budai Vigadóban, ezeknek egy része magánlakás volt egy időben, és valószínűsíthető, hogy itt rendezték be ezeket az illegális kártyaszobákat. Kívülről, hogyha megnézzük, neoreneszánsz stílus jegyeket visel magán, a korra jellemző eklektikus stílusban épült, és nagyon érdekes az, hogy a homlokzaton lévő szobroknak az alkotóit egyáltalán nem ismerjük. Sem az akkori írásokban nincsenek említve, sem az utókor írásaiban nincsenek említve. Valószínűleg nem voltak olyan ismertek a szobrászok, hogyha az akkoriban alkotó neves díszítő szobrászművészek lettek volna az alkotók, akkor biztos, hogy megragadták volna a lehetőséget, hogy megemlítsék az ő nevüket. Több felújításon is egyébként átesett az épület. A II. Világháború után az tulajdonképpen egy olyan felújítás volt, hogy éppen hogy használható legyen az épület, hiszen a háború nyilvánvalóan súlyos károkat okozott az épületben. 2007-ben is felújították, és ugye 2017 és 2018 között volt a teljes körű felújítás. Belülről ezt a kívülről viszonylag egyszerűbb stílust a nagyszerű szecessziós díszítés kompenzálja. Egyébként
nagyon jellemző és megfigyelhető főképp a színházi kerengőn, és hát természetesen a színházteremben is fellelhető ez a szép szecessziós díszítés, jellemző rá a stilizálás, illetve az, hogy természetközeli ábrázolás lelhető fel, illetve ilyen geometrikus, hullámzó mintájú ornamentika jellemzi, és ez nagyon jól visszaköszön itt a Budai Vigadó épületében is. 2018. októberében költöztünk vissza egy közel 2 éves felújítás után, és a nagyterem, ami most a színháztermünk, az ugye eredetileg az volt a bálterem. Ez most ugyanúgy használható bálteremnek, hiszen a nézőtérünk eltolható, és hogyha kint van a nézőtér, akkor viszont ugye színházterem. A 4. emeleten a Magyar Állami Népi Együttes próbatermeit láthatjuk, ezt általában meg szoktuk nézni a csoportokkal is. Az is egy érdekessége ennek az emeletnek, hogy ez egy nagyon szép építészeti megoldás. Itt nem volt eredetileg egy különálló emelet, és úgy lehetett létrehozni ugye műemlékvédelmi szempontok alapján, hogyha egy bújtatott 4. emeletet hoznak létre az építészek, ami lentről, az átriumból például alig látszik, hogy ott van. Jelenleg az átriumban vagyunk, ami egy nyitott udvar volt korábban. Ez egy közösségi tér, ahol akkora a szintkülönbség a Főutca és az Iskola utca között. Úgyhogy ha ott nem lenne lépcső, az egy óriási légüres tér lenne, de így nagyon jól kihasználható, hogy például ott egy lépcsőzetes szinten tud ülni a közönség egy koncert során. A Hagyományok Háza gazdag programjait a weboldalunkon is megtalálja. Kövesse legfrissebb híreinket a Facebookon, sőt a YouTube csatornánkra feliratkozók a legújabb videóinkról is azonnal értesülhetnek. A műsor a Hagyományok Háza megbízásából készült.